Ebben, mert Soltvatkertről jöttem, szóval én is Bács-Kiskun megyei vagyok. Itt nagyon nagy öröm, és nagyon felemelő számomra, hogy itt lehetek Kiskunhalason. Így szeretném megköszönni a gyülekezetnek a szeretetteljes befogadást és a türelmes meghallgatást. Köszönöm szépen, és fennállva fogadjuk Istenünk áldását. A békesség Istene pedig, aki az örök szövetség vére által kihozta a halottak közül a mi Urunkat, Jézust, a juhok nagypásztorát, tegyen készségessé titeket minden jóra, akaratának teljesítésére, és munkálja bennünk azt, ami kedves ő előtte Jézus Krisztus által, akinek dicsőség örökkön örökké. Amen.